Sziasztok, ez a Dask, és a mai videóban kicsit játszani fogunk Androidon. Kipróbáljuk a Cadro Experiment nevű játékot. Akkor kezdjük el. Indítsuk. Csodálatos történet. Leesett egy csomag az épület előtt. Tudom, most a kis cuccokkal fognak kísérletezni valószínűleg, ami elég csúnya dolog. Jó, ez egyelőre még nem bonyolult. De ezt is sikerült el. But nem tudom újra játszani a pályát. Vagy most mi van? De, oké. Jó, nem. Akkor folytassuk. Talán most. Nem, jó lesz ez 2 csillagra. Ha az első pálya 2 csillagos lesz, milyen lesz a többi? Na mindegy. Menjünk tovább. Aha, gyűjteni kell a csillagokat. Ez igazán bonyolult volt. Hát a 2 csillag azért itt is sikerült. Menjünk tovább. Oké, szóval a buborék az mindig ugyanúgy működik, mint eddig. De sikerült 3 csillagra, szóval azért csak nem olyan szar. Ez is remekül haladunk a cél felé. Úgy látom, korlátozott számmal tudunk játszani, de a 3 csillagosok után kapunk valamennyi plusz lehetőséget. Szóval ezek is Luffy-val tudunk. Jó lesz ez 2 csillagra. Szóval a kis Luffy-val tudjuk arrébb rakni a labdát, és ezzel tudjuk, nem tudom, szóval hogy ezzel tudjuk arrébb tolni. Tehát ezzel tudunk haladni tovább. Értitek? What? Ez nehéz. Csak a szájában nem esett bele szerencsétlennek. Megint. Nem adjuk fel. Főleg, hogy mi csak a 6. pályánál járunk. Csillagok, ha megvannak, már csak szerencsének a szájába kéne beledobni. És sikerült. Mondjuk elég sokat kínlottam vele. Nem baj. Csináljuk. Hey, az előbb még kaptam 2 pluszba. Értem. Most felszáll. Igen, csak így nem tudunk tovább jutni. Meg így nem fog sehogy eljutni oda. Majd más kell kitalálni hozzá. Hát akkor legyen 2 csillag most. Maradjunk a 2 csillagnál. Hát ez tényleg jó volt. Na folytassuk. Most. Ezt most még egyszer. Nem, nekem nincs gondom ezzel a pályával, ezt tök könnyű.
Jó. Sometimes from first section. Nem lehet. Eltűnt a csillag. Ja, hogy erre gondolta... Aha. Nem így akartam. Nem csalunk. A pálya azért sikerült. És hol volt a harmadik csillag? Na mindegy. Samuel Fox. De így viszont nem fog feljutni szegény. Ó, tudom, hogy kell. Én látom. Na, nem. Akkor nem látom. Basszus. Nem csalunk. De kettőt már biztos fel tudok szedni. Hogy lehetne vajon a harmadikat, mert... Az a baj, hogy... Nem tudom, tehát hogy addig megvan, hogy a felsőt felszedjük, és nem középen engedjük le az alsóra, hanem kihúzzuk oldalra, ott leengedjük, felszedi a másik csillagot, csak azzal van a gond, hogy középen van a Luffy, vagy a buborék, és nem tudom áthúzni a bal oldalra, a másik vagy a jobb oldalra, attól még kezdjük, de a másik oldalra a másik csillagért. Tehát itt csak 2 csillagunk lesz. Az viszont nem lesz elég. Jó, nem baj, tovább haladunk. Majd elakar. What? Aha. Ez remek, de még azt az alsót. Szóval hogy az alsót nem szedtük fel. És már csak 3 próbálkozásunk van. Szóval Jobs. És akkor mi lesz? Ez menő. Csak a harmadikat megint nem fogjuk tudni felszedni. És el fognak fogyni a próbálkozásaink. Ne! Most miért? Ezt még egyszer, ezt tudom, hogy kell. Na, tessék 3 csillag, mi van? Mi van? És kaptunk plusz 2 lehetőséget. Keep the candy away from spice. Szóval az a kis tüskés geci, az meg fogod tölni alul, hogyha belemegyünk. Aha. Kezd meg, ugyanúgy visszamegyünk. Három csillag. Nem lesz ennek a videónak olyan hamar vége, mint hinnétek. Szóval egyébként addig fogok tartani a videó, amíg van a próbálkozás lehetőségünk. Ja. Uh-huh.
Ez trükkös. Mert a... Igen. Szóval, hogy ha buborékot kipukkantjuk, nem tudjuk feljutatni oda. Tehát azt, annak mindenképpen maradnia kell. Ezt a kettőt valahogy még fel tudnánk szedni. Ha megvan, nem olyan volt ez annyira, mint hittem. Utolsó próbálkozás most már tényleg, mert el fognak fogyni. És nem a buborékot kell kipukkasztanom, hanem elvágnom ezt a zsinort. És képes voltam elcseszni. Szóval ennyi lenne ez a videó, ha tetszett, nyomjunk egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornánkra. Na meg kus! És ha tetszett, akkor észrejelzélek kommentekbe, és folytatni fogjuk. Sziasztok!